Ez az. Kicsit följebb. Följebb? A följebb. Nem annyira erre vissza. Illetve vissza. Mondom le, nem lesz. Figyelj, ne gyaluljatok itt. És külön hasra kell fordítani. Ja, hát aztán sokkal szebb, így Nem ott lehet a használatot. Fogd meg! Ez az, a csukáját leszögeljük, vagy kavarodok, vagy is csinálunk. A derekát, és az a szépen. Gyerünk! Az a szépen. Láttam ezt egyszer, láttam ezt. Én ahonnék! Emberek! Én a féle egyszerű katonember vagyok. Nagyon is! Most legyen. Én nem tudok egyszerre verni is, meg számolni is. Adok innen! Hé! Nem lefejelni kell. Hát azt én csinálom minden főnök a fejre is. Jelentkezek. Jó van. Fejjed le az oszlopot, jó? Az nem Jó, áll. főnök. Jó, elég. Én meg ezt verem, na. Ti meg számoljátok jó hangosan, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Állj már meg, te hülye, nem is verlek. Mit Akkor mikor van? Nem durva ez egy kicsit, ne szúrjuk le inkább. És az mikor lesz? Most! Ja. Nem kurva, nem durva, menjél már innen! De hol hagytam abba, összekavartok? 10, 11, 12, 13, 13, 13, 13, 13. Emberek, ez a 13-as szám nagyon szerencsétlen szám. Hát még nekem. Na bizony. Hé, fiam, gyere ide! Figyelj, bemégy ide a kocsmába, ne oda bámuljál, én beszélek hozzá. Bemégy oda, mondom, ne oda bámulj, engem nézzél! Bemégy oda, hogy mi a lószat bámulsz, ott van a pénz. Bemész oda a kocsmába, és hozol nekem 3 pohár sör, érted? Na, egyik lábad ott, másik itt menes párgába. Ezt figyelj! Nem azt mondtam, hogy nem van, megvan a spárgát, na siessék. Tegye föl a kezét, aki szereti a sört. Na, te még öregedjél vagy 40 éves, jó? Na jó, kicsik tegyék föl a kezüket. Kicsik. Jó, azt tudom, hogy kicsi vagy, de ne írd. Szóval, a kicsik ebéd után pálinkát kapnak, jó? Na várj egy kicsit, mindjárt jövök. Fogd meg, milyen íz? 1, 2, 3. Sör, 3. Hol tanultál számolni, te idiótól? A főnök tanított rá. Így van, hát akkor figyelj. Azt mondtam, hogy hozzá 3 pohár sör. Figyelj, ez itt 2. Hol van a harmadik, he? Hol van a harmadik? Na. Na. Hol a harmadik? Nem tudom. Nem tudom. Hát elfogyott. Mi? Mindig ezt mondjátok, elfogyott. Ez a legegyszerűbb ezt mondani, elfogyott. Akkor, mindegy, azért te hülye. Hol vannak az én katonáim? Itt vagyunk, főnök, itt vagyunk. Tessék, ez a tiétek. Na, a dezertőr megszökött. Azt így jártok meg, mi meg haladjunk tovább. Hol tartottam? 25. Persze, ez is volt tanult számolni nálam. 13. Menj arrébb, mert véletlenül nagyon megverlek. Tehát 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hú, de elfáradtam. Hát még én. Folytassuk, főnök? Gyere ide, fiam. Ne így áll, nem bírod. Na, figyelj. Bemész ide a kocsmába. Ne várjál már. Bemész a kocsmába és hozol nekem, nézzél rám, tudsz szájról olvasni? De büdös a pofám. Nem, az enyém büdös, jó van. Na, figyelj, bemégy a kocsmába, hozol, haló, 3 pohár sört, értek te fiam? 3, mert én meghívom ezeket a kedves bűnbájos embereket egy pohár sörre, jó? Na menjél szépen, mozgás! Na higgyék el emberek, én nem szeretem itt azt a verek nőket, különben sem illik ütni. Azokat rugni kell fel a pofájukat. Majd én rendet csinálok itt. Jön az a 3 pohár sör, ne aludjál! Hogy azok beszél? Itt van, főnök, jelentkezem. Mi a rossz sebed? Hát ez a harmadik sör. Nem azt mondtam, hogy keresd meg a harmadikat, te nagyon hülye, hanem hogy hozzá 3 pohár sört. Hogy osztom én el? Hát én 3-at Kus, látok. már tudom a megoldást, ne így hagyj. Itt az urat, szöszi.
Húngom. Menjem arrébb szelfie, nézzük milyen szép a kocsma. Emberek, önök a tanúk rá, hogy ezt a pohár sört annak adom, akit a legjobban szeretek. Köszönöm. Hogy te milyen naív vagy. Hát mit gondoltál, kit szeretek a legjobban? Magamat, meg a sört, meg dalolni. Ismerik azt a dalt, hogy ami nap, hogy hazafelé mentem, feleségem nagy bánatban lejtem. Volt nékünk egy kus legyen már, ez a halmazati büntetés. Volt nékünk egy nagy fali óra, osz rá esett az öreg anyósomra, aki aztán be is krepált tőle. Hegyen megállj, asszony, nem hallgatsz a szóra. Mindig mondtam, késik ez az óra. Mindig mondtam, csináltassuk jóra. Sokat késik ez a fali óra. Későn esett rá az anyósomra. Lehet tapsolni, lehet tapsolni, lehet tapsolni. Minek örültök, ez nem a csillagszületés. Nem azért mondom egyébként, kus. Tegnap nagyobb tapsot kaptam, így van. Igen, főnök! Már nem kell, emberek, már nem kell. Ilyenkor nem kell. Ismerik a mondást? Az a puszi, amit úgy kell kérni, azt megette a fene. Na de látom, maguk szeretik a kultúrát. Akarnak még egy dalt? Nem! Nem én énekelek, te. Hagyjam már. Akkor jó. Itt van az én egyetlen magzatom. Nem ez a buzi, menj arrébb. Itt van az én édesjányom, Melitta. Én vagyok az apja, aki a sörét megitta. Na, énekelsz valami szépet neki? Valami könyvfakasztót, jó? Ezt hallgassák meg, gyönyörű. Egészségedre. Jeruzsálem kapujában foly a bor, foly a bor. Kár annak minden csak bír, ha elfoly, ha elfoly. Gyere pajtást, tartsunk alá poharat, poharat. Itassuk meg ezt a szegény szamarat, szamarat. Ragyogér, cigány gyerek pakara megy homokért, homokért. Úgy meghalok kis angyalom, magadért. Azért a szép genderedé hajadér, hajadér. Szép a disznónak a farka, karjás, karjás. Nem vagyok én a kutásba, teljes út, teljes út. Gyönyörű volt, tapsoljuk meg! Ez jó van már, no! Előbb a munka, aztán a szórakozás. Hol a francba hagytam abba? 40! 40, persze! Én tudom, 10! 20! Mi vagytok ti, bagyok? Hagyjam már! Utána jön a 21, aztán a 21, és utána 21, és még egyszer 21. A 21 az egy nyerőszám, jegyezzétek meg egy Nekem életre. nem. Utána jön a 22, 23 meg a svéd basszás, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30, 30. Igen. túlmentünk a valami. Nem, áfatartalommal együtt. Na, vigyétek innen a felébe, bruttó, nettó megvan neki a 30, vágjátok ki a várból. Még egyszer megnelásztalak, mert vágjára kerülsz, aztán tudod, mit kérni az Istenettől? Poroltól, te szerencsétlen. Tapsoljuk meg, így lehet a boszorkány távol tartani. Ez az. Ne hajolgassál, ez nem az operaház. No, emberek, elég volt. Vége van a mulatságnak is, mint bámulni, eligyenek a dolgukra, induljanak oszlásra.